Sziasztok! Ebben a részben a kurzus tervezés egyik legizgalmasabb részét vesszük górcső alá. Azt, hogy hogyan lehet a jó szándékból és a rengeteg tudásból tiszta, világos és kézzel fogható tanulási eredményeket faragni, amik tényleg működnek. Oké, akkor nézzük is meg, miről lesz ma szó. Először is tisztázzuk, mi a különbség a szándék és a konkrét eredmény között. Aztán jön egy szuper egyszerű képlet, ami mindent a helyére tesz. Megnézzük, melyik szavakat érdemes használni, és melyeket kerülni. Hozzunk egy valós példát is, végül pedig arról beszélünk, miért spórol meg nekünk egy csomó fejfájást, ha ezt jól csináljuk. Vágjunk is bele. A helyzet ugye az, hogy te, mint oktató, pontosan tudod, mit szeretnél átadni. A fejedben van a tudás, a tapasztalat. A valódi kihívás az, hogy ezt a gazdag tartalmat hogyan fordítjuk le rövid, kristálytiszta mondatokra, amik mindenkinek ugyanazt jelentik. Az első lépés talán a legfontosabb az egészben. Egy apró, de annál erősebb nézőpontváltásról van szó. Nézzük meg, hogyan helyezzük át a fókuszt arról, amit mi csinálunk, arra, amit a tanuló fog csinálni. Na, ez az a bizonyos váltás. Hajlamosak vagyunk arra gondolni, hogy ma órát tartok a csapatmunkáról. Ez a mi tevékenységünk. De a tanulás szempontjából ez nem mond semmit. Ehelyett tegyük fel a kérdést. Az óra végén a tanuló mit lesz képes megtenni? És a válasz már is egy konkrét, látható dolog lesz. Például képes felsorolni a csapaton belüli szerepeket. Ugye, hogy mekkora a különbség? A fókusz átkerül a tanításról a tanulás bizonyítékára. Tehát, ha hivatalosan akarjuk megfogalmazni, a tanulási eredmények olyan előre rögzített mondatok, amik pontosan leírják, milyen új, bemutatható képességgel távozik a tanuló a kurzus végén. Nem arról szól, mit remélünk, hanem hogy mit garantálunk. Ez adja meg a kurzusunk gerincét. Na de, hogy is néz ki ez a gyakorlatban? Most jön a tuti recept, egy végtelenül egyszerű képlet, ami segít abban, hogy mindig tökéletes tanulási eredményeket fogalmazzunk meg. Ez a mondat a kulcs mindenhez. Még ha le sem írjuk, minden egyes tanulási eredményt érdemes ezzel a fejben elkezdeni. Miért? Mert ez a keret automatikusan arra kényszerít minket, hogy a tanulóra és az ő jövőbeli cselekvő képességeire gondoljunk, nem pedig arra, hogy mi mit fogunk tanítani. És maga a képlet tényleg pofon egyszerű, mindössze 3 részből áll. Az első egy cselekvő ige, ez írja le a látható, megfigyelhető tevékenységet. A második a tárgy, vagyis hogy mivel végzi ezt a tevékenységet. A harmadik pedig a kontextus, ami tisztázza a körülményeket, hogy hogyan vagy milyen célból. Nézzünk is egy példát, rakjuk össze. Mondhatnánk azt, hogy a tanuló megtanul e-mailezni. De ez így elég homályos, használjuk inkább a képletet. Így lesz belőle, a tanuló képes lesz megírni, ez az ige, egy egyszerű e-mailt, ez a tárgy, információkérés céljából, ez pedig a kontextus. Ugye, hogy így mennyivel konkrétabb? Ez már mérhető. Rendben, akkor most mélyedjünk el a képlet legfontosabb és talán legtöbb fejtörést okozó részében, a cselekvő igében. Tulajdonképpen itt dől el minden. Igen, ez egy nagyon is jogos kérdés, hiszen végső soron az a célunk, hogy a tanulók tudjanak, értsenek dolgokat. A probléma viszont az, hogy ezek belső, mentális folyamatok. A tudást vagy a megértést nem tudjuk közvetlenül látni, megfigyelni. Hogyan bizonyosodsz meg róla, hogy valaki tényleg érti? És pont itt van a megoldás. A trükk az, hogy a láthatatlan tudást látható cselekvéssé kell alakítanunk. Nem látjuk, ahogy valaki érti a csapatmunkát, de azt igenis látjuk és halljuk, ahogy felsorolja a csapaton belüli szerepeket. Nem látjuk, hogy valaki tud az online biztonságról, de azt igen, amikor azonosítja a személyes adatai védelmének módjait. A jó igék teszik a tanulást mérhetővé. Hogy még egyszerűbb legyen, itt van egy lista, egyfajta piros zászlós gyűjtemény azokról a szavakról, amiket jobb elkerülni. Ezek mind olyan belső állapotokra utalnak, amik nem megfigyelhetők. Ha ilyesmit írunk, a tanulási eredményünk sajnos homályos és gyakorlatilag értékelhetetlen lesz. Na jó, de honnan szedjünk jó igéket? Ha kifogtál az ötletekből, nos, erre van egy szuper kis szerszámos láda, amit Bloom taxonómiának hívnak. De a legfontosabb, ezt ne egy bonyolult elméletként kezeld, amit be kell magolni. Tekints rá inkább egy hasznos szinonima szótárként, ahonnan különböző szintű és típusú cselekvő igéket tudsz előhúzni, attól függően, hogy mit szeretnél elérni.
Oké, eddig szép és jó az elmélet, de nézzük, hogyan működik ez a terepen egy olyan program példáján keresztül, ahol a tanulók tényleg komoly kihívásokkal néznek szembe. Ez a gondolat a Fundacional Marcelino Champagnat programjából aranyat ér. A lényeg, a fókusz nem a száraz elméleten, hanem a gyakorlati használhatóságon volt. Arra koncentráltak, hogy a tanulók mit tudnak majd azonnal a való életben hasznosítani. Ez a szemlélet a nonformális oktatás szíve-lelke. A programban például olyan kézzelfogható eredményeket tűztek ki célul, mint a digitális eszközök magabiztos használata egy online jelentkezésnél, vagy a kommunikációs készségek fejlesztése a mindennapi helyzetekre. A célokat teljes mértékben a tanulók valós azonnali szükségleteihez igazították, és a kihívás az volt, hogy ezek egyszerre legyenek reálisan elérhetőek és persze értékelhetőek is. És a végére hagytuk a legfontosabb kérdést, miért csináljuk ezt az egészet? Miért éri meg beletenni ezt a munkát a tanulási eredmények megfogalmazásába? A befektetett munka többszörösen megtérül. Ha az elején tiszták a célok, akkor sokkal könnyebb lesz megbecsülni a kurzus idejét. Az értékelés sem lesz többé hasraütésszerű, hiszen pontosan tudni fogod, mit kell figyelned. És végül a tanúsítvány is sokkal többet fog érni, mert nem csak azt írja majd, hogy valaki részt vett, hanem azt is, hogy mire képes. Oké, most már kristálytiszták a céljaink, de felmerül a következő óriási kérdés. Ha már pontosan tudjuk, mit várunk el a tanulóktól, hogyan becsüljük meg azt az időt és energiát, amire szükségük lesz, hogy ezt el is érjék? Pontosan ezzel a kérdéssel foglalkozunk majd a következő részben. Köszönjük a figyelmet, tartsatok velünk akkor is,